Én olyanokat szoktam mondani a videóimban, hogy Orbán Viktor orosz típusú diktatúrát épít, meg hogy megint léptünk egyet azon az úton, aminek a végén kicsi Oroszország leszünk. A fideszes érzeletű hallgatóság meg alá kommenteli, hogy nem diktatúra, hiszen szabadon mondhatom a hülyeségeimet. És ha már ilyen kedvesen felhívják a figyelmemet a szólásszabadságomra, akkor élnék is vele, és ebben a videóban összeszedem a diktatúrák jellemzőit, elsősorban Oroszországra koncentrálva, és elmesélem, hogy hozzájuk képest hol tart Magyarország, mennyire lettünk kicsi Oroszország, és előre bocsátom, hogy a videó végére te se fogod érteni, hogy Putyin miért nem szed jogdíjat Orbántól. Vagy lehet, hogy szed? Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok, EPP vagyok és elmélkedek. Most éppen arról, hogy az Orbán rendszer ténylegesen mennyire tekinthető már diktatúrának, és igazából azt a címet is adhattam volna a videónak, hogy Magyarország versus Oroszország, ki a jobb a diktatúra építésben. Kezdjük a hatalomkoncentrációval, mert egy diktatúrának ez az eleme van a kirakatban. Ez azt jelenti, hogy a hatalom egyetlen személy, esetleg egy szűk csoport kezében összpontosul. Oroszországban ez a személy Vladimir Putyin, aki 2000 óta vezeti az országot. Közvetetten vagy közvetlenül, de egy személyben ő irányít. A parlamentet arra idomította, hogy rábólincson a döntéseire. Például arra a 2020-as alkotmánymódosításra, ami lehetővé teszi Putyin számára, hogy 2036-ig maradjon hatalmon. Ami mondjuk majdnem mindegy, hiszen igazából azt is megtehette volna, hogy minden hónap végén egy hónappal meghosszabbodik a hatalma, pont mint a Netflix előfizetés. Mondjuk Putyinra előfizetni azért drágább, mint a Netflixre, de cserébe drámából is többet láthatsz. Sajnos. Magyarországon Orbán 10 évvel később, 2010-ben kezdte hatalma kiépítését, és neki egyébként távolabbról is kellett kezdenie, mint Putyinnak, mert Magyarország akkor még sokkal demokratikusabb ország volt, ha máshol nem is, az emberek fejében és vágyaiban biztosan. Orbánnak ezen is változtatnia kellett, szorgos munkával el kellett hitetnie minél több emberrel, hogy a nyugat haldoklik, mert a demokrácia rossz, demokratikus országban élni rossz. Szerintem ez a vágyunk az egyik oka, hogy hazánk lassabban és más úton veszíti el demokrácia jellegét, mint Oroszország, ahol az emberek ízelítőt se kaptak a jogállamból és a demokráciából. Ugyebár Oroszország, amióta létezik, mindig egy személyi vezetés alatt állt. Ezt régen cárnak, aztán pártfőtitkárnak hívták, ma meg elnök a titulusa. Mi magyarok meg elhittük, hogy megszabadultunk már ezektől a zsarnokoktól, és ebédi örömünkben elpuhulva, önként és tök demokratikusan választottunk magunknak egy újat. Hát, akinek a hatalma mára ugyanúgy abszolút és megkérdőjelezhetetlen, mint a korábbiaké, Orbán egy személyben dönt mindenről, ugyanúgy, mint Putyin. Mindkét országra igaz, hogyha valaki felszólal a hatalom ellen, az megnézheti magát. Ez a második pontom, a kritikus hangok elhallgattatása. Oroszországban az ellenzék vezetőjét, Alexej Navalnyit börtönbe zárták, ahonnan koporsóba hozták ki. Sőt, még a védő ügyvédjei is sok évre börtönbe kerültek. Mondjuk szerintem csak azért nem lőtték le a pasast a nyílt utcán, mint másokat, mert akkor nem lehetett volna példát statuálni vele, meg a bírósági tárgyalásával. Mennyit kapok? Hát az attól függ, mert lehet, hogy csak pénzbírság, de lehet, hogy a legsúlyosabb, hát szóval halál. Tetszik tudni az a kérdés, hogy apukával példát akarnak is statuálni. Micsoda? Halál? Statuálás a lényeg, mert azt szerint kapja apuka büntetést. Magyarországon ilyesmi ma még teljességgel elképzelhetetlen. Egyelőre ott tartunk, hogy a hatalom ellen felszólaló politikusok a távcsöves puska helyett a lejárató kampányok célkeresztjébe kerülnek, pénzbüntetést kapnak, meg kitiltják őket az ülésekről.
Ez a finomkodás jelentős és jól érzékelhető különbség a két ország közt, és ez az egyik különbség, ami miatt sokan kétségbe vonják, hogy az Orbán rezsim is diktatúra. Pedig ehhez a második ponthoz tartoznak még a civil szféra elleni támadások is. Mert a civilek sem maradhatnak ki a szeretett csomagból, ők is kapnak az állami gondoskodásból, csak épp nem abban a formában, ahogy szeretnék. A politikához közelebb dolgozó civil szervezeteket, például Amnesty International Helsinki Bizottság egyenesen nemzetellenes tevékenység vágyával támadják, és törvényi korlátozásokkal szorongatják őket. De nem csak ők az ellenségek. Mindenki, aki azért dolgozik, hogy egy kicsit jobb legyen ebben az országban élni, veszélyt jelent a hatalomra. Ha mondjuk segítesz egy roma fiatalnak diplomát szerezni és kitörni a nyomorból, ami normális országokban az állam dolga lenne, akkor ellenség vagy. Hiszen a rendszer egyik alapja a szegények függőségben tartása. Tehát onnan jönnek a szavazatok. Jó, ezért kellett beszántani a norvég alapot, ezért kezdték listázni a külföldről támogatott szervezeteket, és ezért is hozták létre a szuverenitást védelmi hivatalt. És ezért módosították sokadszorra is a tehén-lepény szilárdságú alaptörvényüket. Harmadik, negyedik, ötödik és hatodik pontom a szabadságjogaink csorbítása. Kezdve a média ellenőrzésével, a független tájékoztatás elnyomásával és a kormányzati narratíva erőltetésével. Oroszországban a független médiumokat bezárták, külföldi ügynöknek minősítették, még az is bűncselekmény, ha valaki idéz tőlük. Az újságíróik közül sokakat letartóztattak, mások elmenekültek az országból, őket hátrahagyott családtagjuk vegzálásával tartják sakkban. Ott minden független tévé és rádiócsatornától elvették a frekvenciáját, a nyugati hírcsatornák, mint például az Euronews és a BBC nem elérhetőek az országban, ami média maradt, az szigorú központi ellenőrzés alatt van. Nagyon szigorú a cenzúra. Az úgynevezett fake news törvények kriminalizálják a hivatalos narratívától eltérő információk terjesztését. Ismert dolog például, hogy aki az ukrajnai különleges katonai műveletet háborúnak nevezi, az komoly börtönt kockáztat. Na, ami már ugye a szólásszabadság témaköre, ahol az orosz törvények szándékosan, homályosan fogalmaznak, így a hatóságok önkényesen alkalmazhatják őket. Ez hozza létre a félelem légkörét, ahol nem tudom, az óvodások nem kapnak kék és sárga zsírkrétát, mert az óvónő fél, hogyha egymás mellé rajzolják ezeket a színeket, akkor őt büntetik meg. Magyarországon bőven nem ilyen durva a helyzet, még nem börtönzik be az újságírókat, még van független média hazánkban, sőt, még az EPP is mondhatja magáét. De ahhoz, hogy valaki ne lássa a jeleket, hogy merre tartunk, már nem elég a rózsaszín szemüveg, ahhoz minimum egy heggesztő pajzs kell. A Klubrádió volt az utolsó független orgánum, aminek volt frekvenciája, a Népszabadságot bezárták, az Origót, az Indexet megvették, megcsinálták a Kesmát, és saját minisztériuma van a propagandának. Külön videóban mesélek a propagandaminiszterről, javaslom megnézni. És a videómban elmondottak óta a helyzet tovább látszik romlani. Idén a gazdaság helyett a cenzúra fog repülőrajtot venni, vagy hát egyesek szerint így merülőrajtot, mert hát még mindig van hova süllyedni. Megkezdődött például a külföldi ügynöközés, létrehozták a szuverenitásvédelmi hivatalt, hogy ugye legyen, aki önkényesen alkalmazza az orosz mintára készült, szándékosan homályos és betarthatatlan törvényt, amit a független sajtó és a vele együtt minden kritikus hang ellen találtak ki, és amit kétségtelenül meg is szavaznak hamarosan. És szuper ironikus, hogy a törvényt pont a közélet átláthatóságáról nevezte el az a kormány, aki titkosította például a Kaleta Gábor ügy beszámolóját. Ez tisztára olyan, mint amikor egy prosti írja az erkölcstankönyvet.
Ó, hát nem véletlen, hogy ez ellen is tüntetünk mostanság. Aztán a szólásszabadságról beszélve meg kell említeni a legújabb kormányzati ötletet, a harcosok klubját. Ugye, amikor az utcai harcos átmegy online harcosba. Magyarország olyan támadás alatt áll, hogy azzal szemben csak mi tudjuk megvédeni. Az igazat megvalva, az elmúlt években is mindig mi védtük meg. Magyarország végül mindig csak ránk számíthatott. Gondolom, akkor jött neki az ötlet, amikor valaki megmutatta, hogyan kell elindítani a harcos könyvet a telefonján. Persze erről is van véleményem. Nem a munkád vagy. És nem is a bankbetéted. Nem a kocsid vagy. És nem a tárcád tartalma. Nem egy menő ruha vagy. Egy bóckodó ganajkupac vagy a világban. Azokat az embereket üldözöd, akik kiszolgálnak. Mi főzzük a kajádat, mi visszük el a szemetedet, mi szereljük a telefont, mi viszünk kórházba, és éjjel mi őrizzük az álmodat. Ne húzd ki nálunk a gyufát. És hogy mi várható ettől? Csak nézzétek meg a komment szekciót a videóm alatt, és szorozzátok meg 10-zel a trollok számát. Aztán még 10-zel, úgyhogy kérlek írtsátok őket, hadd pörögjön az algoritmus. Az 5. elem a listámon egy másik szabadságjogunknak, a gyülekezési jognak a korlátozása. Oroszországban a tüntetések engedélyezését annyira szigorúan szabályozzák, hogy konkrétan nem engednek tüntetni. Az engedély nélkül demonstrációkat meg brutálisan feloszlatják, résztvevőket letartóztatják és megbírságolják. Itthon a Pride ürügyén hozták meg azt a törvényt, ami a valóságban arról szól, hogy ne tudjuk félelem nélkül gyakorolni a gyülekezéshez való jogunkat. De azért egyenlőre még tiltakozhatunk, és kell is, hogy tiltakozzunk, például pont a gyülekezési jogunk csorbítása ellen, csak arra kell vigyázni, hogy ha leülsz az úttestre, akkor súlyosabb büntetésre számíthatsz, mint az, aki 500 milliárd közpénzt dorbézol el. Erről is van egy videóm, nézzétek meg kérlek. 6. pont, az egyesülési szabadság. Ugye Oroszországban maradjunk annyiban, hogy nem akarsz új pártot vagy civil szervezetet alapítani. Itthon viszont el kell ismerni, hogy azért lehet még ilyesmiben gondolkodni, és némi macerával össze is jöhet. Például, ha Márki-Zay Péternek hívnak, akkor potom 9 hónap alatt tudsz pártot alapítani. Majd utána már csak arra kell figyelni, hogy nehogy véletlenül külföldről kapjál pénzt. Például guruló hrivnyát. Ez a hazai, ez egy finomabb megoldás, mint az orosz, de ha belegondolsz, az eredmény ugyanaz. Külföldi pénzt nem kaphatsz, hazait nem ad a kormány, tagdíjakból, mikroadományokból vegetálva, meg legfeljebb egy jó pizzapartit lehet szervezni, nem kormányt buktatni. Probléma megoldva, pipa. 7. tényező, a választások függetlensége. Oroszországban maga a választás is teljesen felesleges macera. A nemzetközi megfigyelők szerint az orosz választások nem szabadak, nem tisztességesek, az ellenzéki jelölteket gyakran kizárják a választásból, rendszeresek a választási csalások, és a szavazatszámlálás is manipulált. A hazai helyzet is rossz, de nem így rossz. Van egy videóm, amiben tételesen összeszedem, hogy hogyan szolgálja a választási rendszer az Orbáni kétharmad fennmaradását, és hogyan támogatják a kétharmaddal megszerzett lehetőségek az újabb választási kétharmad megszerzését. Ezt a folyamatot hívom Nerpétum mobilének, és a videót, hát azt csak erős idegzetűeknek javaslom, vagy nem tudom, orvosi rendelvényre, túlzásba vitt vidámság ellen. A lényeg, hogy a választásokat mi is csak azért tartjuk, hogy 4 évente legitimizáljuk Orbán hatalmát, és azért veszünk részt benne, mert nálunk mindig felcsillan a remény. Hogy most
hogy most aztán ezt és azt csináljuk, és akkor most már tényleg le fogjuk váltani a kormányt meg a rendszert. És mindig akad elég ember, aki elhiszi, hogy csak ki kell bekelni addig, és a következő Orbán szabályaival tartott választáson már tutira le lehet győzni a Fideszt. Na, ez a remény megóvja a Fideszt attól, hogy polgárháború legyen, ugye, és aki meg nem hiszi el, az elmegy, és vissza sem néz. Velük is kevesebb a gond a rendszernek. Mi meg itt maradunk Orbánnal, meg a csalfavak reménnyel. Persze ennek most vége, hiszen 2026-ban már tutira össze fog jönni, nincs kétség. Úgyhogy inkább folytassuk a 8. ponttal, az igazságszolgáltatás politikai befolyásolásával. Az orosz viszonyok megértéséhez nézzétek meg a Tanú című filmet. Mi egy nagyon szép vallomást várunk magától, Pelikán elvtárs. Elnézést, virágelvtárs, ez az ítélet. Ennyi. Az orosz rendszer olyan, hogy a politikai ellenzék, független újságírók és aktivisták ellen indított perekben a bíróságok gyakran a bizonyítékok figyelmen kívül hagyásával működnek, és az ügyészség a kormány direktíváit követi. Az ítéleteket előre meghatározzák, és a törvényeket, például álhírterjesztés, hadsereg diszkreditálása önkényesen alkalmazzák a kritikus hangok elhallgattatására. Az igazságszolgáltatás a politikai hatalom eszköze, nem pedig független szerv. Magyarországon azért még alakulóban van ez a szint, de mikroszkóp nélkül is látszanak a problémák. Van egy remek videóm a igazságszolgáltatás működéséről is, ha nem láttad, nézd meg és szörnyűködj. Röviden arról szól, hogy a bíróságok majdnem minden szintjén kérdéses már a függetlenség, így nem véletlen, hogy például a korrupciós ügyekben épp csak a főbűnösöket nem veszik soha elő. És most Polt Péter főügyész az alkotmánybíróságon kamatoztathatja a kreatív jogértelmezési és ügyeltüntetési szuperképességeit. Hát mert gondolom ott is akad még elsikálni való. Amivel meg is érkeztünk az utolsó pontomhoz, a rendszer szintű korrupcióhoz. Ami azt jelenti, hogy a korrupció nem csupán egyéni visszaélésekből áll, hanem szerves része a hatalmi struktúrának, intézményeknek és gazdasági folyamatoknak. A közpénzeket rendszeresen és szisztematikusan eltérítik. Azokból a hatalomhoz közel állók gazdagszanak és fekete kasszák gyarapszanak, míg a társadalom csak veszít. Veszít, mert a korrupció visszaveti a befektetéseket, növeli az adóterheket és hozzájárul a társadalmi egyenlőségek növekedéséhez. Ez az ára, hogy egy szűk kör piszok jól járjon. Lánci András ezt úgy fogalmazta meg, hogy amit korrupciónak neveznek, az gyakorlatilag a Fidesz legfőbb politikája. Ugye, ahogy az egyszeri informatikus mondta, nem bág, feature. A rendszer a gazdasági előnyöket arra is használja, hogy további politikai előnyökké konvertálja őket, ami újabb pénzek eltérítését teszi lehetővé, ami újra politikai előnnyé lehet konvertálni, és így tovább. Egészen addig, míg már az egész ország az említett kör zsebébe nem kerül. Illetve hát került, hiszen ez már megtörtént. És itt jön a lényeg, hogy mindennek, amit elmondtam, a középpontjában a rendszer szintű korrupció áll. Azért kell központosítani a hatalmat, azért kell csorbítani a jogokat, azért kell manipulálni a közvéleményt, azért kell megfélemlíteni és ellehetetleníteni az ellenfeleket, hogy meg lehessen tartani a hatalmat, meg lehessen tartani az eltérített vagyont, és el lehessen kerülni a felelősségre vonást. És amiket én itt szépen pontokba szedtem, azok nem önálló dolgok. Hát érdemes érteni, hogy nincs olyan, hogy valahol minden rendben van, csak mondjuk pont gyülekezni nem szabad. Ezek a pontok mind összefüggenek. Ha az egyik sérül, akkor vagy kikényszerítjük, hogy visszaállítsák, vagy előbb-utóbb a többi is sérülni fog. Jó, és a rendszer szintű korrupció területén Magyarország már nagyon hasonlít Oroszországra. Annyi a különbség, hogy itt még nem kellett annyira drasztikus eszközökhöz nyúlni, mint Putyin országában, mert mi anélkül is hagytuk.
Ugye, ha soha senkinek nem jutna eszébe tüntetni, akkor nem lenne szükség a gyülekezési jog korlátozására, mert nem lenne tüntetés. Ha soha senki nem írna vagy olvasna a kormány kétes ügyeiről, akkor nem kéne szorongatni az ellenzéki sajtót, mert mondjuk az se lenne. Amúgy, ahol ezek a pontok rendben vannak, azt hívjuk jogállamnak, ahol meg ultragáz van, az a diktatúra. A kettő között meg, hát vannak fokozatok. Egy ilyen fokozatról beszél az, aki azt mondja, hogy Magyarország soft diktatúra, vagy hibrid rezsim. Szerintem meg ezek pillanatnyi állapotok, ahonnan lehet keményíteni. Mindig annyit, amennyi épp szükséges. És a Fidesz most keményíteni készül. Nagyot, mert félnek, mert 15 éve először mérik tartósan azt, hogy nem nekik áll a zászló. 2024-ig nem kellett aggódniuk, kialakítottak egy olyan párttámogatási rendszert, ami egy csapda, és ami biztosítja, hogy az ellenzéki pártok ne jelentsenek veszélyt a Fideszre. Amúgy erről is van egy 2 részes videóm, érdemes megnézni. Most azt mérik, hogy ez nem lesz elég. És nem lesz elég a választási rendszer alakítgatása, és nem lesz elég a krumpliosztás, vagyis a megszokott választási csalások. Emiatt választási csalásokban is szintet kell majd lépniük, ha egyáltalán tartanak választásokat. És azért kellett a gyülekezési jogot korlátozni, azért kell a kínai arcfelismerő rendszer, hogy nehogy az utcára merjünk menni, ha orosz módra elcsalják a választásokat. És ezért kell előkészíteni a kormánykritikus szervezetek ellehetetlenítését, hogy ne hergelhessd magad a Partizánnal, ne olvashassd a Telexet és a 444-et, ne perelhesse ki a Transparency, hogy mennyi közpénzt vertek el marhaságokra. És egyébként fölkészültek arra is, ha nem nyerik meg a választást, erről is van egy csak mazohistáknak szóló videóm, ne nézzétek meg. Ennek a videónak a végére pedig arról akartam beszélni, hogy melyik évben voltak Oroszországban olyan állapotok, mint itt vannak most. Szerencsére 2015-nél a Boris Nemcov elleni ellenzéki politikus meggyilkolásánál, szóval ott még biztosan nem tartunk. De már túl vagyunk azon a szakaszon, amikor Oroszországban is felpörgették a propagandát, és már elkezdték ledarálni az ellenzéki sajtót, az olyan 2006-2007 lehetett. Talán azt lehetne mondani, hogy 2012. novemberéhez közeledünk, amikor az orosz parlament elfogadta a külföldi ügynök törvényt. Vagyis Orbán, aki 10 évvel később kezdte a rendszer építését, most kb. 13 év lemaradásban van, talán azért, mert egyenlőre még csak a vértelen elnyomás eszközeit járatja csúcsra, de ne legyenek illúzióid, ha sarokba szorítják, tovább lép. Ahogy már más videókban is említettem, a kormány egyszerre több vasat tart a tűzbe. Ha hirtelen kitörne a béke Ukrajnában, akkor ez kihúzná a legmagasabb sámlit a lábuk alól, ezért izzítani kell a parazsat Szerbiában, ezért kellett tekeseket meg harcjárműveket küldeni oda, hogyha ott is kitörne valami, akkor attól már csak a békepárti Orbán Viktor tudjon megvédeni minket. Ugye pont az, aki most eszkalálja a helyzetet, és szándékkal sodor bele minket. De ha nem lesz szerbiai háború, akkor legalább a migránsokat küldje a Vučić a választások előtt, vagy a szerb katonákat, amikor az elcsalt választások után túlzásba visszük az ellenállást, és a kínai rendőr se lesz elég. És ne legyenek illúzióink. A türk diktátorok se azért voltak itt a napokban, hogy megcsodálják az átépített karmelitát, és tanácsot adjanak, hogy milyen virágot kéne ültetni a kertjébe. Jó, de nem célom pánikot kelteni, csak egy kis baráti, mire számíthatunk helyzetjelentést akartam adni itt a videó végén. És hogy stílusosan zárjuk, jöjjön a mi drága vezetőnk örök érvényű Dakota bölcsessége, ami itt most, hát mondjuk úgy, hogy elég sokféleképpen értelmezhető. Mifelénk Isten malmai lassan őrölnek, de apróra őrölhet. Itt most szó szerint is.